Nem tudom én. 1, 2, 3, 4 találat. Ne ugrálj, itt ugrálj. Többszörös. Gyere, tudjuk, hogy ez itt egy jó szerepet, és nekünk előzünk. Ott ketten, hárman vannak az épület. Rádió, Funi, Dávid. Mennek és azt figyelik, nem látnak minket. Biztos? Igen? Most fel tudunk menni, gyere. Nyomás az épülethez. Jobbról vannak, biztos, hogy az épületnek két embernek kell lennie. Nézd azt a sarkot, én nézem őket. Egy ember biztos. Itt jók vagyunk. Ja, bocs.